Itt az élő legenda közöttünk. His friend is like, what don't say. He's one of my best friends. He's Az egyik actually legjobb barátom. this guy within direct selling and network marketing is regarded as one of the best networkers ever in the history of the industry. Az iparág történetében ő az egyik olyan személy, akit a világcsúcsnak tartanak. And most of you know, I mean, he's a multi-million dollar a year earner, IMD, knighted trainer, and évi több millió dolláros jövedelemmel, lovaggá ütött tréner, nemzetközi tréner. I'm just happy that he's our sponsor. És örülök, hogy ő a mi szponzorunk is. So anyway, without further ado, let's give it up for Matt Morris! Awesome. Thank you. Thank you very much. All right, you're embarrassing me. Have a seat. I don't know exactly how I feel about being called a legend because that makes me sound very old. Nem tudom igazából, hogy mondjuk mit kell ilyenkor érezni, azt mondják valakiről, hogy legenda, akkor olyan nagyon öregnek érzi. I know I don't look like I'm more than 30 years old, right? Tudom, hogy nem nézek ki többnek 30-nál, ugye? Right? Ugye? So they asked me to come speak around the world because they figure once you hear my story, it will give you a lot of hope. És azért szoktak körbe hívogatni mindenhol az ország, hogy meséljem el a saját történetemet, mert ez reményt ad mindenhol embernek. We'll just say in school growing up, I was never voted most likely to succeed. Ugyanis az iskolában, ahol jártam, senki nem mondta volna, hogy én valahogy sikeres lehetek. I was the kid who barely got through class. Én voltam az, aki bukdácsolva jártam ki a I sulit. was in the principal's office a lot because I was in trouble. Állandóan behívattak a tanáriba, mert valami balhém volt mindig. I decided to go to college after high school. Érettségi után úgy döntöttem, hogy tovább Actually did a double major. És hát megpróbáltam. I studied beer and women. És két nagy szakon volt, a nők és a sör. I did really good with the beer, not so good with the girls. A sörrel egész jó haladtam, a csajoknál nem annyira. So I dropped out of college before I failed out. Úgyhogy inkább abba hagytam a sulit, mielőtt kirúgnak. Because I figured I had one of two options in life. Rájöttem, hogy csak két opcióm van az életben. Either be an underwear model or an entrepreneur. Tehát vagy alsó nadrág modell leszek, vagy pedig vállalkozó. I don't know why you're laughing. Nem tudom, miért látsz. So I became an entrepreneur. Vállalkozó lettem. And about 9 months later, I was able to have so much success. És 9 hónap múlva annyira sikeres I voltam. moved into a really amazing place. Egy csodálatos helyre Called költöztem. Honda Civic. Úgy hívták a lakásomat, hogy Honda Civic. I was homeless at 21 years old. 21 évesen hajléktalan Living out of my lettem. car. A kocsimban laktam. Bathing in gas station bathrooms. A benzinkutak WC-jében mosakodtam. I showered naked one night in a church parking lot. És éjszaka a templom eresze alatt az esőben mosakodva zuhanyoztam. I'm sorry for the visual. Sajnálom, hogy magad előtt látod. So, you know, there's two motivators in life. There's the desire for pleasure and the avoidance of pain. Azt mondják, két motivátor van az életben, a vágy valami jó után és a menekülés valami rossz elől. Looking back on the experience now, I'm amazingly grateful. És ahogy visszagondolok ma erre az élményre, nagyon hálás vagyok. Because I had that kind of pain, it motivated me to do something different. Mert ez a fájdalom aztán kellően motivált, hogy innen menekülni kell. Because most people are kind of like a dog sitting on a porch. Ugyanis a legtöbb ember az úgy van, mint ahogy itt a kutya ücsörög a teraszon. I'll tell you a quick story about the dog on the porch. Azt hiszem, hogy ezt a rövid sztorit sokan ismeretik. There was an old man sitting on a rocking chair on his front porch. There was a wooden deck. A teraszon ült az öreg ember, és ott hintázott a His neighbor was walking over. És átjött a szomszéd. And as the neighbor walked over, he heard the old man's dog. És az öreg ember kutyáját ott hallja a szomszéd. And the dog was whining in pain. És a kutya vonyít a fájdalomtól. Szóval ezt csinálja.
Magyarul ezt így mondja, így hangzik. So as the neighbor got close to the old man, he said, "Sir, why is your dog howling like that?" És akkor elkezdte, hogy ne haragudjál már, öreg apám, miért vonít ez a kutya? The old man looked down at the dog, going, Az öreg lenézett, és ugye perfekt magyarsággal interpretálta a message. Yeah, good. Yeah, steady. So the old man said, "Oh, he's sitting on a nail." És az öreg azt mondta, hogy hát egy szögön fekszik. The neighbor said, "Why doesn't he just get off the nail?" És miért nem kell föl? The old man looked down at the dog, looked back at his neighbor, said, "I reckon it don't hurt bad enough yet." Szerintem még nem fáj neki annyira. So don't raise your hand, but how many of you are sitting on a nail? Ne tedd fel a kezed, de hányan ültök most egy ilyen szögön? I said, don't raise your hand. Mondtam, ne tedd fel. So I decided to get off the nail. Szóval én eldöntöttem, hogy felállok. I started studying other successful people. Elkezdtem figyelni, tanulni, hogy már azért mit csinálnak a Became a sikeresek. somewhat successful entrepreneur. Egy kicsit sikeressé váltam, mint vállalkozó. Made some mistakes. Elkövettem a A saját few years hibáimat. later, at 26 years old, I was $100,000 in debt. Ugyanis 4 év múlva már ott tartottam, hogy $100,000 adósságom volt. 70,000 more than last time. Már több mint 70,000-rel többet buktam, mint az elején, ahol tartottam. So I started another business. Gyorsan másik üzletbe And a few kezdtem. years later, at 32 years old, Aztán már néhány év múlva 32 éves lettem, I was $750,000 in debt. és sikeresen már $750,000 adósságom is volt. I was. She laughs at me a lot. So I was actually impressed that I could get that much in debt at that young of an age. Tehát igazából attól voltam elájulva, hogy ilyen fiatalon ekkora adósságot összehozni azért nagy szám. My wife, not so impressed. A feleségemnek ez annyira nem jött be. I had to come home one day and tell her the news. Aztán egy nap hazamentem és elmondtam neki a hír. I had told her, I know you know we're in debt. Tudod, hogy mi adósságom We've van. actually calculated it all, and it's $750,000. És összeszámoltam az összes sorunkat, mert ez And her $750,000. jaw dropped. Az álla így leesett. I said, it's worse. Van még rosszabb, mondtam Because neki. we're 60 days away from bankruptcy, losing it all. Nagyjából 60 napra vagyunk onnan, hogy mindenünket elveszítsük és elvigye a bank. And she started to cry. Na, akkor kezdett el sírni. Not a little bit, sobbing, like really Nem crying. kicsit, megmondom, tehát hogy tényleg. So I did what any good husband would do. I wrapped my arms around her. Ugye mit csináljak egy jó férj, hát átöleltem. I said, don't worry, baby, you have me. És mondták, hogy ne félj, én vagyok neked én. She started crying harder. Na most egy kicsit jobban még rákezdett, ha lehet ezt okozni. So I came to a meeting like this. Na hát akkor elmentem egy ilyen meetingre, mint ahol most ti vagytok. And I thought everyone was really weird, just like you probably did. És azt néztem, hogy itt mindenki olyan kicsit fura. But I got what's És called ti is ezt gondoljátok. World Ventures insomnia. És akkor elkaptam ezt a World Ventures I álmatlanságot. couldn't sleep that night. Aznap éjjel nem tudtam aludni. Even when I did sleep, I was dreaming about World Ventures. És a véletlenül egy picit el is szunyáltam, egyből a World Ventures-ről álmodtam. Because I saw an opportunity to make all the money I ever wanted to earn. Mert láttam, hogy itt egy lehetőség, hogy na most meg lehet mindaz a pénz, amire valahogy is vágytam. But more importantly, have the time to enjoy it. És hogy lesz időm, hogy élvezzem is. Because with my last business, I was working 70-80 hours a week stuck in my office. Ugyanis az előző üzletemben hetente kb. 70-80 órát dolgoztam az irodámban zárva. I'd come to the office in the morning, my little girl would be asleep. És reggel, amikor elmentem dolgozni, a kislányom még aludt. I'd come home most evenings and my daughter would be asleep. És mire hazaértem este, már aludt. So I was watching my little girl growing up horizontal, not vertical. Tehát gyakorlatilag úgy láttam a gyerekemet, hogy növekszik, hogy így visszintesbe növekszik. And unfortunately, too many parents miss their children growing up. És rájöttem arra, hogy sajnos nagyon sok szülő elmulasztja látni a gyerekét, hogy felcsöpperedik. So because I said yes to this, everything has changed in a major way. És mivel igent mondtam erre az egészre, megváltozott I've been minden. able to pay off all that debt.
Minden adósságomat Make way more money than kifizettem. I've ever made. Sokkal több pénzt csinálok most, mint valaha is gondoltam volna. Been on way over 100 vacations paid for free through our travel bonus program. És jóval több mint 100 vakáción voltam már, amit ingyen kaptam ennek a programnak köszönhetően. And my favorite part, we've helped so many people achieve financial freedom in their És lives. amit legjobban élvezek, hogy rengeteg embernek segítettem, hogy ők is elérjék ugyanezt. And over the last 8 years that I've been involved in World Ventures now, I have had the blessing to travel to many, many different countries around the world to see, to help different countries. Az elmúlt 8 évben, mióta itt vagyok ennél a cégnél, rengeteg országot meglátogathattam, és különböző emberekkel találkozhattam. And right now I can tell you this is a magical moment for me. És elmondom nektek, hogy ez egy mágikus, varázslatos pillanat számomra. Because in Hungary there's less than 3,000 members involved in the Mert entire Magyarországon country. még csak 3000 ember sincs ebbe a klubba. And just like Singapore, just like Romania, just like Malaysia, just like Hong Kong, just like the US, it's going to grow to tens of thousands, if not hundreds of thousands of people right here. És itt is pont ugyanúgy, mint Szingapúrban, Malajziában, Amerikában, Romániában, itt is 10 000 vagy 100 000 So fognak this csatlakozni. may be the first time you're hearing about World Ventures. I can promise you it will not be your last. Lehet, hogy most hallottál először a World Ventures-ről, de megígérhetem neked, hogy nem utoljára. It may be a month from now or it may be a week from now. Lehet, hogy egy hónap múlva, lehet, hogy már jövő héten But someone else is going to call you valaki föl fog hívni. and say, hey, I want you to come see something. És azt mondja, hogy gyere, akarok neked mutatni valamit. And you'll know what it is. És te már tudni fogod, mi ez? And you'll have a little pain right here. És akkor itt belül egy ilyen kis fájdalom, így Because that person who called to megörcsöl a invite gyomrom. you, Mert ugyanis az, aki téged meghívott, you could have invited them. azt te is meghívhattad volna. And see, we're on the verge of becoming a household name all over the world. És most azon az úton vagyunk, hogy egy ilyen világméretű, elismert névvé váljunk. Right now, you go walk the streets of Budapest Ha most itt sétálsz a Budapesti utcán, and ask 100 people, have you heard of World Ventures? és megkérdezed mondjuk 100 embert, hogy hallottál a World Ventures-ről? And 99, if not 100 out of 100 are going to say, no, what's that? És legalább 99, de lehet, hogy mind a 100 azt mondja, hogy nem, mi az? So you've got a wide open opportunity. Tehát óriási lehetőség van előttetek. Huge opportunity, and that wide open opportunity is going to close a little bit, month by month, week by week. És megmondom nektek, hogy innentől fogva napról napra, hétről hétre ez a See, lehetőség if you were to pull egyre out, kisebb lesz. if you were to pull out your cell phone Hogy vedd elő a telefonodat, and scroll through your contacts, névsorban menjél végig gyorsan. every single one of your contacts are going to see World Ventures. És minden egyes embernek, aki benne van a telefonodban, meg kell, hogy mutasd ezt. And let's be honest, not everyone is going to join, Figyelj, őszinte leszek, nem fog mindenki csatlakozni. but some will. De lesznek, akik csatlakoznak. There's someone that you know on a first name basis Valaki, akit keresztnevéről szólítasz meg, that's joining World Ventures in the next few months. az elkövetkező hónapokban csatlakozni fog ide. You want to make sure you're the first one to call them. Csak arra figyelj, hogy te legyél az első, aki meghívod. Because if you don't call them, Mert ha te nem hívod meg, Dennis Bay will. vagy a Dennis Bay meghívja. And I'll tell you the only thing that will stop you from achieving success Elárulom neked, ez egyetlen dolog, ami megállít, vagy visszatartat téged a sikertől. It's just one thing, and I'm going to tell you a story that will illustrate it. Ez egyetlen ilyen dolog van, és ehhez adok egy kis történetet. How many of you know how to train fleas? Ki az, aki tudja, hogy a Train fleas. Yeah, fleas. Little bugs. Ki az, aki tudja, hogy kell a bolhát idomítani? The way you train fleas is just like the same way you train humans. Pontosan ugyanúgy, mint ahogy az embereket. How to make them a prisoner. Hogy kell rabbá tenni valakit? So if you can imagine, this is a glass jar. Képzeld el, hogy ez mondjuk egy ilyen üvegedély. So you take a bunch of fleas and you put them in the jar. És akkor mondjuk egy ilyen marék bolhát beteszed ebbe A az flea üvegedélybe. can jump several feet. Ugye azt tudjátok, hogy a bolha elég sokat So if you put a bunch of és fleas in a több jar. méterre is ki tud ugrani. If you put a bunch of fleas in a jar, they'll all jump out. Hogyha beleteszel egy ilyen üvegedélybe egy csomó bolhát, azok ki fognak ugrani. So here's how you train them. Na akkor megmutatom, hogy tanítják őket. Put a bunch of fleas in the jar, Beteszik őket az üvegedélybe, slide a lid on top. és egy ilyen üveglapot rátesznek a tetejére. And what you hear És aztán, amit hallasz,
egyre lassabb, slower, lassabb, slower, lassabb, until the flea is only jumping as high as where the lid is. egész addig, még a bolhák megtanulják, hogy csak annyira ugorjanak, hogy ne verjék be a fejüket az üvegre. So the flea will only jump as high as where the lid is. Szóval pontosan akkorát fog csak ugrani a bolha, amennyi szabad helye marad. And over time, you can take the lid off, Idővel aztán leveheted a fedelét, and a flea, just like a human, és a bolha pont olyan, mint az emberek. will only jump as high as where the lid was. Pontosan csak addig fog ugrálni, mint ameddig eddig szabad volt neki. The flea can jump out, Ki but it tudna won't, ugrani, csak már nem akar. because it doesn't believe it can. Mert nem hisz abba, hogy ez lehetséges számára. See, there's things that you've tried and failed at before. Ezek azok a dolgok, gondolj vissza, amikor megpróbáltad, és nem sikerült valami. There's people who've told you you can't do it. Emberek voltak a múltadban, akik azt mondták, hogy te úgyse tudod megcsinálni. Today, that's got to change. Ma mindez megváltozhat. Today is about that lid coming off. Ma kinyitották, levették a fedelet az edényedről. If you want freedom in your life, Ha szabadságra vágysz az you want to életben, travel around the world, ha körbe szeretnél utazni a világon, achieve financial freedom, hogyha pénzügyi szabadságot akarsz magadnak, make more friends than you've ever had your entire life, és több barátra vágysz, mint amennyi valaha is volt experience életedben, fulfillment beyond anything you've ever known, és hogyha szeretnél igazi beteljesedést, élményeket az életedben, all you got to do is jump. az egyetlen dolgot csak az, hogy ugorj. So, those of you that make the decision to jump, welcome to the family. Aki eldöntötte, hogy ugorj, ugorj a családba. Wow! Oh my God! So this is like a mini boot camp today, right? Oh my God! So guys, for all of you who are guests, Mindenkinek, aki a vendégként van. you have a simple decision. Innentől egyszerű After döntés. everything that you've heard here, Miután mindezt hallottátok, so the simple decision egyszerű a döntés. is yes or yes. Igen vagy igen? Okay. So if you're ready to get started, turn to the person who invited you here